Kedves nézőink, szeretettel üdvözlöm Önöket a Nexus Egészségklub sorozatában. Ma újra vendégünk az Ormus magyarországi képviselője, Kadocsa Krisztián, akit köszöntök szeretettel, és ma arról fogunk beszélgetni, hogy honnan is jött az Ormus termék Magyarországra, milyen tapasztalatok vannak, és milyen területekről vannak tapasztalatok. Egyre inkább az elmúlt években megszaporodott a rákos eseteknek a száma. És gondolom hozzátok is fordulnak, hiszen ők minden megoldást keresnek. Milyen tapasztalatok vannak ezen a téren? Csak felnőttekkel vannak tapasztalataitok, gyerekekkel is esetleg? Erről beszélj egy picit. Igen. Köszönöm a témát. Nagyon-nagyon fontosnak tartom, hogy erről is beszéljünk, hiszen majdhogy nem népbetegséggé vált mostanában különböző okokból ez a daganatos elváltozások, megint csak nem betegségnek szeretném inkább titulálni, vagy sejtszaporulat, germánosan szólva. Én megint csak azt mondom, hogy hiszek abban, hogy mindenből ki lehet jönni. Ebből is. Itt ha valahol különösen fontos, hogy a lelki tényezőket is föltérképezzük, akkor itt ebben az esetben mindenképpen. Hogy ne essen az illető vissza, például elindul egy javulás. Pozitív tapasztalataink jobban felnőttekkel vannak, de gyermekek esetén is abszolút. Egyébként a gyerekek nagyon ösztönösen fogékonyak a jóra. Tehát gyerekekkel egyébként sokkal könnyebb dolgozni, sokkal könnyebb rávenni őket idézőjelbe, hogy például szedjék. Még ha nem is ízlik az íze, mondjuk, de attól függetlenül könnyebben bele lehet csempészni a kis ételükbe, italukba, vagy kifejezetten van, hogy kérik, hogy anya, én abból a fehérből kérek. És akkor mondja, hogy jó, de bár kaptál reggel, nem baj, de én még kérek, jó? Tehát visszakanyarodva a daganatos történetekre, nagyon sok tapasztalatunk van vastagbélrákos esetben, végbélrákos esetben. Tehát ilyen esetekben például azt szoktam mondani, hogy érdemes két irányból úgymond megtámadni a problémát. Ugye az alap az mindig az, hogy belsőlegesen szedjük az ormuszt, erre én a folyadékot javaslom alapvetően, de mellette ugye itt van mindenképpen a koncentrátum. Tehát ez az alap, hogy belsőlegesen támogassuk a szervezetünket, és például az ilyen esetben mondjuk egy végbélhez közeli problematika esetén, de beszélhetünk például egy aranyérről is, azt mutatják a tapasztalatok. Tehát most, amit fogok mondani, minden olyan dolgot, azok a vásárlói, felhasználói tapasztalatok alapján mondom. Tehát azok az emberek, akik kipróbálták például azt, hogy a koncentrátumot nem csak megették, hanem rákenték a bőrükre, rákenték a fájós térdükre, vagy rákenték a növő szemölcsükre, vagy az égési sebre, vagy egy nyílt sebre. Rengetegféle visszajelzést kaptunk, a fantázia szab csak határt, ki mire próbálta ki, vagy például ilyen esetben felhelyezték a végbélben a krémet, hogy ott is támogassa, jött a gondolat, hogy miért ne, és a tapasztalat az, hogy nagyon-nagyon szépen segítette a javulás, segítette a harmonizációt ez a történet. Vagy például kívülről jött a gondolat, hogy az adott szerv, amelyik nem működik rendesen, ott kívülről elkezdték a bőrbe belemasszírozni a krémet, és akkor így kívülről is két irányból menjen oda bele, és támogatták így a harmonikus működést. Tehát nagyon-nagyon sok, tehát a ráknál nagyon fontos azt tisztázni, hogy milyen stádiumban van az illető. Tehát sajnos nagyon sokan fölhívnak, hogy már valaki ilyen haldokló állapotban van, végstádiumos állapotban van, és csodát vár. Sajnos nem szabad csodát várni. Tehát ilyen esetekben nem nagyon tud az ormus csodát tenni, ilyen esetben sem. Sajnos, aki ennyire már nagyon a végén van a történetnek, ott sajnos elmennek az illetők. De hogyha még nem tart itt, ha felfedezték, akár egy emlőrák legyen, vagy egy tényleg bármi, akkor nagyon-nagyon jó esély van. Például nőknél nagyon sok pozitív tapasztalat van így mellrákos esetekben, vagy tüdődaganat esetében. Ugyanígy két irányból kezelve például a történetet. Tehát nagyon szépen megtudták, spontán öneremisszió, ugye az orvosi szakkifejezéssel érthetetlen módon elkezdett visszafejlődni a dolog,
mert hogy nem volt része eredendően a szervezetünknek, nem így volt része ezek a sejtek, ezért elkezdenek utána visszaállni. Tehát hiúábrándokat, hiúreményeket nem szeretnék én sem táplálni, és azt gondolom, hogy senki nem táplálhat. Nagyon sok pozitív, javulós tapasztalatunk van szerteágazó, különféle daganatoknál, de mondom még egyszer, nagyon nem mindegy, hogy milyen a támogató környezet, vagy nem támogató a környezet, milyen a családi környezet, milyen a gondolkodásmódja magának az illetőnek és a környezetének. Nagyon-nagyon fontos. Számtalan ilyen eset volt, hogy az illető maga teljesen másképp gondolkodott, és a család rá akarta kényszeríteni erre, arra, amarra, és az illető nem volt hajlandó, és rásütötték a bélyeget, hogy na, akkor te aláírtad a halálos ítéletedet. És ez beadott egy olyan programot, hogy az illető záros határidőn belül sajnos meghalt. Pedig ki tudott volna jönni belőle. Tehát az elmének, a tudatnak óriási hatalma van. A léleknek, a gondolkodásnak, az érzéseinek óriási hatalma van. Az ormusz segít, teszi a dolgát. Nagyon sok esetben azt gondolom, hogy sokkal nagyobb esélyt kap az illető, ha tudja támogatni magát az ormussza, mint anélkül. De ez, mondtam, ez egy nagyon-nagyon érdekes és nagyon vegyes témakör. De igen, valóban nagyon sok pozitív tapasztalatunk van, úgyhogy ezt elmerem mondani mindenképpen. Köszönjük szépen, Krisztián, megint nagyon mélységébe bele tudtunk most menni a témákba és a tünetekbe, és arról is nagyon pozitívan tudnak a nézők informálódni, hogy milyen tapasztalataitok vannak a tünetek kapcsán, és milyen megoldásokat tudtok így feléjük nyújtani. Én arra kérem a kedves nézőket, hogy továbbra is nézzék és vásároljanak a Nexus boltban. Mi támogatjuk az egészségüket, így együtt, csapatban, és önök pedig minket támogatnak. Köszönjük szépen, hogy itt voltak velünk. Köszönöm szépen mindenki figyelmét. Kedves nézők, kérjük, amennyiben tetszenek a Nexus televízió műsorai, és megengedhetik maguknak, akkor támogassák a működésünket pénzbeni támogatással. Köszönjük a segítségüket, köszönjük a bizalmukat.